Sziasztok! Juhász Andrea Gabriánának hívnak, és egy fantasztikusan jó újságot szeretnék bejelenteni. Az álmodott Tahion kamra, amiről mindig álmodtam, úgy néz ki, hogy elkészült. Nagyon örülök neki, hogy itt lehetek. Kanadában éltem 23 évet, Drumvaló Melkizet tanár vagyok, Merkaba aktiváló és szívnyitogató tanár vagyok. Nagyon szeretem a tanfolyamokat, amiket csinálok, és az az érdekes, hogy egyszer az egyik barátunk meghívott Szeged mellé egy hasonló Tahion kamrába, mint ahol most vagyunk. És egy csodálatos élményem volt abban a Tahion kamrában, ugyanazt éltem meg, mint a saját tanfolyamon második napján, amikor szertartás jellegűleg a szívünkből születünk, egyszerűen kint lebegtem az univerzumba. És el voltam hűlve rajta, hogy ilyen fantasztikus élmény, és még ugye nem is kell 4 napos tanfolyamra elmenni ahhoz, hogy ezt valaki megtapasztalja, és arra gondoltam akkor, hogy összeköthetném a kettőt. Magát a szívnyitogatást, a Merkaba aktiválást és ezt a Tahion kamrát. És képzeljétek el, hogy ez a Tahion kamra egy Merkaba alapú Tahion kamra, ugyanazon a szakrális geometrián alapszik, mint amit tanítok. Hát amikor megtudtam, teljesen el voltam hűlve rajta, és persze ezek után már kérdés sem volt, hogy melyik típusú Tahion kamrát fogom választani, mert ugyanis a világon van 10 gyártó, 10 különféle energetikájú Tahion kamra, amelyik mind a nullponti energiával dolgozik, ami szubatomi szinten pici kis részecskék, kisebbek, mint maga a rész, és teljesen fénnyel tölti be a testet. De nagyon gyorsan, mert igazán ezek dimenziókapuk. Dimenziókaput kell nyitni, és abban a pillanatban az ott van. Ennek a kampaninak egyetlen egy Merkaba aktiváló Tahion kamrája van, és az pedig Phoenixben van, lézer Tahion kamra, és hogy ezek a Tahion kamrák mind-mind portálok, csillagkapuk, amik egyszerűen csak idehozzák azt a részecskét, amit ő generál, aktivál és feltöltik. Olyan, mint egy fényzuhatag. Ha valaki ide bejön és aktivált kamrában van, akkor egyszerűen olyan, mintha egy fényfürdőt venne, szó szerint. Ezek a Tahion részecskék regenerálni tudják az embernek a sejtjeit, fölfényesítik szó szerint, és szeretetet sugároznak bele. Az emberek, akik általában egy ilyen kamrában vannak, és fél órát vagy 1 órát töltenek, utána boldogan szoktak kijönni, és a világot egy sokkal más szemmel látják. Tehát egyszerűen azok a külvilági problémák, és az a sok-sok minden, ami most a külvilágunkat jellemzi, egyszerűen eltűnik a számukra, és boldogak lesznek, jól érzik magukat, és ezek az érzések, amikkel ki tudnak menni ebből a kamrából, ez a boldogság, ez a jó érzés maga a teremtésüket is felfokozza, sokkal könnyebben tudnak teremteni olyan dolgokat, amire vágynak. Ami ugye a lényege az életnek, hogy megtapasztaljuk az örömöt, hiszen a szívet tanítom, és a szív is az örömöt, a boldogságot, a békét hozza be, és ugyanezt hozza be ez a Tahion kamra is. Úgyhogy én nagyon szerencsésnek érzem magamat, hogy pont ilyenekkel foglalkoztatom, hogy ilyenekkel áldott meg az ég. És persze nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy most itt van az Orosz Péter, aki idejött, és aki fölveszi, és hírt ad róla, és ráadásul hozott nekem egy fantasztikus hálapálmát is, amelyik, képzeljétek el, a boszniai piramisoktól való, és ott töltötte föl picike kis kristályrészekkel. És ez azért nagyon érdekes, mert a mai világban már biztos sokan hallottatok a Schumann rezonanciáról, arról, hogy nagyon megy fölfele, hatványozottan emelkedik a rezgés, és vele együtt maga az idő is annyira gyorsul, hogy szinte már az embernek egy napja olyan, mintha 2 vagy 3 óra lenne mondjuk 20 vagy 30 évvel ezelőtt, eszméletlen gyorsan elmegy. És pontosan ez a probléma a világgal, ami nem probléma, hanem egy hatalmas nagy ajándék, de bírnia kell minden egyes embernek, a fizikai testének, az éteri testének, az érzelmi és az értelmi testének is, hogy tudja tartani ezt a fajta rezgés emelkedést. Sajnos akik nem tudják tartani, azok lebetegszenek, és például rákos betegséget kapnak. Németországban nagyon sokan utolsó stádiumos rákosok betegeket elvittek Boszniába, azért, mert Boszniában
A Schumann rezonancia 7,4-en van tartva, mesterségesen, valamikor a földön kívüliek állították be, és ott fél év alatt teljesen meggyógyulnak. De ugye mindenki nem tud a boszniai piramisoknál létezni, és ugye milyen szerencsések vagyunk, hogy Péter a boszniai piramisoktól pici kis kristályokkal töltötte föl a hálapárnáit, amiknek ugye olyan a rezgésük, hogy mindenkit csak emel és egészségesen tart. De ahogy mondtam, mindenki nem tud ott élni, és amikor ugye nem is tudunk egész nap csak ezen a párnán feküdni, ami nagyon jó lenne, vagy ide tenni a mellkasunkhoz, mert ugye dolgoznunk kell, kint kell lennünk a hétköznapokban, és a külvilág az mostában nem valami szép. De itt van ez a tahionkamra, és ez a tahionkamra, ez mind pótolja, hogy ugye, ha a boszniai piramisokat nem tudom idehozni, csak egy párnába, amin legalább tudok aludni, akkor van olyan hely, ahol a Schumann rezonanciához hozzá tud igazítani ez a tahionkamra, és emeli mindenkinek a rezgését, az enyémet is. És ezért megajándékoz azzal, hogy ez az utolsó időszak, ami 2030-ig van, amíg a nap egy nagyobb kitöréssel sokkal magasabb frekvenciára nem jut, addig mindenki egészségesen, boldogan, békén tudja a hétköznapjait élni, ha néha napján eljön ide, és egy fél órát vagy egy órát tölt itt a tahionkamrába. És utána remélem mindannyian felemelkedünk, és egy gyökeresen új világunk lesz, ami csak a szeretettől, a szépségről fog szólni. Köszönöm szépen, és nagyon szépen köszönöm az orosz Péternek. Még egy kérdés, mert olyan szépen elmondta dolgokat, ugye nagyon-nagyon tetszik az, hogy ismét a boszniai piramisok kerültek elő. Ne ültem én is a székbe, és el tudom mondani, hogy tényleg éreztem, hogy átrezegtetett, pedig nagyon komoly. Pedig meg nincs is aktiválva a tahionkamra, csak éppen most szereltük össze ebbe a pillanatban, úgyhogy ez egy fantasztikus dolog. De amúgy a tahionkamrát Phoenixben, Szedonában élő tahionkamra, de Tahion Living, ez az eredeti angol neve, és pontosan azért Living élő kamra, mert ennek van egy fantasztikus szellemisége. És a szellemisége az atlantiszi felemelkedett mesterek, akik arra vágynak, és azért hozták létre ezt a kamrát, hogy segítsenek azoknak az embereknek, akik most itt vannak, hogy felemelkedjen annyira a rezgésünk, hogy fel tudjunk emelkedni. És nagyon különleges az egészben pont az a dolog, hogy Magyarországra reinkarnálódott a legtöbb atlantiszi bukott lélek, ez egy kicsit olyan rosszul hangzik, de akik Atlantiszon éltek régen, és 13 000 évvel ezelőtt lebuktak ebbe a dimenzióba, azoknak nagy része Magyarországra született, és nagyon szeretnék az atlantiszi mesterek, ha ők ide eljönnének ebbe a kamrába, és tudnának segíteni nekik, mindenkinek egyedi módon a saját problémáira adnának megoldásokat, gondolatokkal, képekkel, érzésekkel, azért, hogy az életük kinyíljon, és hogy képesek legyenek felemelkedni, emelkedni a rezgéssel együtt, ami 2030-ig tart körülbelül. Én kipróbáltam, beleültem, el tudom mondani, hogy tényleg nagyon-nagyon komoly rezgést tud átadni, és most itt tényleg aztán csak nyerhettek, mert elsőjén ingyen ki tudjátok próbálni, és utána is olyan baráti, kedvezményes árakon van, hogy még ez is fontos. Még azt szeretném mondani, igen, hogy decemberben nagyon alacsony áron bárki kipróbálhatja, fél óra 6000 forint, 1 óra 11 000 forint, úgyhogy mindenkit szeretettel várunk.